Sziasztok srácok, itt vagyok a melyik úti játszótéren, nagyon para, várjatok, figyelj, nagyon para. Szóval igen, itt vagy izgatnom, no mész innen, szóval itt vagy izgatok, azt jó van. I'm not gay. Az mi volt? Az mi volt? Halljátok? Ott láttam egy embert, ott esküszöm, nem szivatlak tényleg. Nagyon creepy. Ja, amúgy itt volt egy kis fény, szóval... Tudjátok, mitől félek? Attól, hogy elrabolnak. Ha kiragom a videót, akkor örüljetek, mert nem raboltak el. De ha nem látjátok ezt a videót, akkor féljetek. Meg ha több videót nem láttok, akkor halál van. Akkor nekem halál van. És akkor be kell érnem a többi videóval. Na mondjuk, fogalmam nincs. Értitek? Este 9-kor egy random gyerek az utcán fagyizgat, érted? Ennél cringe-ebb dolog nem is lehetne. Autó! Autó! Ó! Szóval nagyon creepy. Baszki, amúgy tényleg lehet elrabolnak. Bocsánat, káromkodás ide. Tényleg félek. Majdnem megfulladtam. Hogy aztán itt várok, hogy átmenjek az úton, erre jön még egy autó. Hoppa, ganapsza. Azt hittem a fényre, hogy ó, mi az? Jön egy kocsi, és előtt, hogy elrabol. Ugye ez nagyon cringe, érted? Egy random gyerek este 9-kor az utcán fagyizik. Szóval ennyit akartam. Haza is értem, szóval nem raboltak el. Bocsáztok.